Egy kiégett írónő és egy borítómodell. Mindkettő egy légkondicionált hotelszobába való. De mit keresnek a dzsungelben? És miért néz ki Sandra Bullock úgy, mint egy két lábon járó a diszkógon? Alan? Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornáján. Hello. Egy olyan filmről fogunk beszélni, aminek a megjelenését igazából nagyon vártuk, de mégis nem néztük meg moziban. Méghozzá az elveszett páros. Sandra Bullock, Brad Pitt, Daniel Radcliffe, Channing Tatum, tehát igazi A-kategóriás színész gárda, és valahogy mégis az volt az érzése az embernek, hogy nem lesz olyan nagy durranás a film. Hát nem is igazán lett végül is. De mégis szórakoztató. Tehát élveztük mégis első percétől az utolsóig az egészet, szerethető volt a film, és erről fogunk majd egy kicsit beszélni, hogy pontosan mitől is volt a film jó, és miért tetszik nekünk pont úgy, ahogy van. Valószínűleg nem újdonság azoknak, akik követik a csatornánkat, hogy én nagyon bírom Sandra Bullock filmjeit, és Sandra Bullockot, mint színésznőt, és hát ő sok-sok vígjátékban játszott már, nem idegen neki egyáltalán ez a téma, és nem csodálkoztunk egyáltalán, amikor arról volt szó, hogy most egy újabb vígjátékban A-kategóriás színészekkel feltűnik majd, és arra is számítottunk, hogy jó lesz. Történet. Szóval a sztori röviden összefoglalva, Loretta Sage egy archeológus, aki romantikus könyveket kezdett írni. Úgy gondolja, hogy neki ez lesz az utolsó könyve, amit kiadott, elrabolják. Egy milliómos, akit úgy hívnak, hogy Abigail Fairfax. A gonosz milliómos Abigail Fairfax karaktere egy kicsit egyoldalú. De Daniel Radcliffe ezt nagyon jól megoldotta. Kényszeríti, hogy találja meg neki a könyveiben említett egy ilyen rubinból készült koronát egy ilyen régi sírban, és ezért rabolta el az írónőt, hogy ő elvezesse a sírhoz. Mivel találtak egy ilyen papírdarabot, amin le voltak írva nem a koordináták, a pontos helyszín, és ők ezt nem tudták lefordítani, ezért mivel az írónő erről a témáról írt, úgy gondolták, hogy ő le tudja fordítani nekik, és el tudja őket vezetni oda. Ellen vagy Dash, egy kicsit naív, de jó indulatú, és egy kicsit butús karakter. Channing Tatum és Sandra Bullock között nagyon jó volt a kémia, és azért látszott is, hogy az egész szereplői gárdának jó volt a hangulata, és jól megértették egymást. Ez rányomta a bélyegét abszolút a filmre is, jó értelemben véve. Tehát ettől is volt annyira szórakoztató ez a film, még hogyha maga a történet nem is annyira eredeti, valószínűleg nem fognak soha Oscar jelölést kapni, semmilyen tekintetben nem mondhatja azt az ember, hogy kiemelkedő, viszont elejétől végig élvezhető, és ha az ember úgy ül be, akár a moziba, akár a tévé elé, hogy nem vár túl sokat a filmtől, akkor egy nagyon kellemes szórakozást tud nyújtani szerintem. Mindenképpen, igen. Az is nagyon jó volt, hogy nem akarta komolyan venni magát a film, nem akart többnek látszani, mint ami volt. Igen, nem vittek bele túl sok érzelmet, vagy túl mély értelmet, vagy bármi olyasmit, ami már egy kicsit kínos lett volna egy ilyen sok-sok ilyen testi, fizikai humorral fűszerezett filmnél. Sőt, pont jó dumák voltak benne. Brad Pittnek a cameója pedig egy kicsit hosszabbra is sikeredett, mint ahogy eredetileg tervezték, viszont szerintem hatalmasat dobott a filmen. Nagyon-nagyon sokat, igen, annyit rögtön rajta. És ennek majd mindjárt később elmondjuk egy kicsit, hogy milyen érdekes története van, mert ennek egész érdekes története van. Érdekességek. A filmnek a legnagyobb részét igazi helyszíneken forgatták, és nagyon kevés CGI-t használtak. Elutaztak a Dominikai Köztársaságba, és valódi dzsungelben valódi szettet építettek fel. Igaziak voltak a robbanások, igaziak voltak a kígyók a templomban, tehát oda tették magukat. Ez abszolút dicséretükre legyen mondva. Igen, nem úgy, mint a Halál Níluson. Ellen vagy Dash karaktere egy igazi borítómodellen alapszik, akit Fábiónak hívtak, és a 80-as, 90-es években tevékenykedett, mint borítómodell. Annyira híres volt, hogy egyszerűen ő, mint borítómodell híresebb volt, mint a könyvek, amiknek a borítóján megjelent. Egyik nyilvánvaló inspiráció a film számára valószínűleg az 1984-es a Smaragd románca című film volt, Michael Douglas és Caitlin Turner főszereplésével, ahol szintén majdnem ugyanez a történet, ott is egy írónő van, akinek ott elrabolják a lánytestvérét, és ezért utazik el egy ilyen dzsungel túrára, és a kalandor Michael Douglas segít neki.
de hát nagyon sok párhuzamot lehet felfedezni a két film között. Említettük, hogy érdekes története van annak, hogy hogyan is került be Brad Pitt ebbe a filmbe. Ez úgy történt, hogy Sandra Bullocknak és Brad Pittnek ugyanaz a fodrászuk, és amíg Brad Pitt a Bullet Train-t forgatta, Sandra Bullock megkérte a fodrászát, hogy említse meg neki, hogy esetleg, ha van kedve, akkor cameózhat ebbe a filmben, és cserébe akkor ő is cameózik majd a Bullet Train-ben, ha szeretnék. És a rendező testvérek, a Lee testvérek nem is hitték el egész az utolsó napjuk, hogy Brad Pitt tényleg fel fog tűnni. Amúgy a targoncás jelenetet, amikor Brad Pitt és Channing Tatum Sandra Bullockot tolja ki a targoncán, Egy székhez kötve, és a hátuk mögött robbannak az épületek, azt valódi robbanásokkal csinálták meg, és azt csak egyszer lehetett leforgatni, és olyan tökéletesen sikerült már elsőre, és a nétestvérek el voltak tőle képedve, hogy Brad Pitt miközben fut, még így hátra csapja a haját is, tehát annyira tökéletes lett elsőre a felvétel, hogy mindenki el volt tőle ájulva. Igen, Sandra Bullock mesélte is, hogy neki nem volt sok dolga, mit csinálni, csak imádkozott az életéért. Igen, rájuk bízta magát, ahogy tolták a talicskába, hogy ki ne borítsák a talicskából. Daniel Radcliffe végén Fairfax néven jelentkezett be a hotelbe, és mindig, amikor kapott egy levelet a hoteltől, mindig azt írta rajta, hogy Miss Fairfaxnek, és amikor ment masszázsra, akkor kérdezték, hogy ő Abigail, mert nem hitték el. Igen, mert hogy a filmben ugye női neve van. Igen. Ő ragaszkodik hozzá, hogy ez gendersemleges név, de nyilván ez egy női név. Amúgy Radcliffe járműve egy nem akármilyen gép volt, egy 6 kerék meghajtású, mivel 6 kerekű volt, a Gladiator Jeepből átépített Apocalypse Hellfire, ami tiszta, páncélozott, golyóálló üveggel ellátott csodagép, és hát ezt kölcsönkérték a forgatásra, és amikor visszaszállították a Dominikai Köztársaságból Floridába, néhány órán belül, ahogy leparkolták, ellopták. Viszont a nagy szerencsé, hogy ez egyszerűen annyira feltűnő gép, hogy szerintem órákon belül meg is találták, és aztán visszakerült az eredeti tulajdonosához. Véleményünk. A színészi játék nagyon jó volt, a viccek nagyon jók voltak, a poénok nagyon jók voltak, nagyon jó volt a kameravezetés is, tetszett az egész filmnek a dinamikája. Nem volt egy percig se az érzésem, hogy unatkoznék, vagy hogy valamilyen szinten nem lenne profi a film, úgyhogy szerintem ez nagyon jól sikerült film volt. Szerintem nagyon vicces volt a film, és én sem unatkoztam egy percig sem, és szerintem nagyon is jól játszottak, elhittem Radcliffe-nek is a karakterét, meg még Brad Pittnek is a karakterét, pedig ő nem is játszott olyan sokat benne. Brad Pitt mindenképpen lopta a sót, amikor megjelent a színen. 3-asban együtt Channing Tatum, Sandra Bullock és Brad Pitt bombasztikusak voltak. Viszont akkor is, amikor csak Channing Tatum és Sandra Bullock volt a színen, szerintem ők is nagyon jók voltak. Tehát ez, hogy ők együtt jól érezték magukat, ez szerintem nagyon-nagyon érezhető volt a filmen, és ezáltal a néző is sokkal jobban érezte magát, és végig élvezhető volt. A néha kicsit butus humor, vagy a néha nem annyira jó párbeszédek, vagy a sztorinak a nem annyira eredetisége nem volt zavaró szerintem. Értékelésünk. Eljött az ideje az értékelésnek. Lányok, Nori? Én egy 9-est adok rá. Szilvi? Én is. 9-es. Én 8-as adok rá, de ez egy nagyon-nagyon olyan 8-as, hogy azért még tetszett. Ajánlott. Mindenképp. Velünk pedig találkozhattok legközelebb itt a Two Generations csatornáján 2 hét múlva egy nagy videóval, és úgy általában hetente 2 kicsi videóval, úgymond kicsi videóval, sorttal, rövid videóval. Minden 2 hétben megjelenik a podcastunk, azt is meghallgathatjátok, követhettek bennünket. Instagramon, Twitteren, TikTokon, vagy mi a kapin. Üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok!